A bágyi csoda! Kicsi a bágyi patak! A keskenyebbé vált ezüstszalag széles homlok rámát kapott, és a csillogó homoknak is, melyet a népregék tündéreinek pici lábai taposnak, sehol véget nem érő füzesek a kerete. A bágyi malomban nem tudnak őrölni tele van zsákkal az udvar, s férfiak, asszonyok, gózomból, csoltóról ülik a bágypartját a malom környékén, és a vizet várják. Ha nem jön, tesznek róla. Kocsipál Gyuri, a Molnár legény, már Szent Mihály lovát is ellopta a majornoki temetőből, lévén annak az elégetése csalhatatlan módja a záporeső kierőszakolásának az égi hatalmasságoktól. Legyen is foganatja, mert a zsilipek levannak ugyaneresztve, és minden éjszakára gyűjt is annyi vizet a gát, hogy a kereket megmozgassa egy-két óráig. De mi az ennyi életnek? Kieszi a penész az utolsó zsákot, mire sor kerül rá. Mindenki bosszankodik, csak a molnárné a gyönyörű vérklára jár, kell mosolyogva az őrlők között, pedig neki van a legnagyobb kárára az idei szárasság. Ha így megy, elpusztul a bágyi molnár, kivált, ha sokáig oda marad a katonaságnál, mert hiába nagy az árenda is, de meg csak asszony az asszony, ha arany paszománnyal övezi is derekát. Hanem ezt a véleményt nem hagyja szó nélkül pillér Mihályné gózomból. Asszonya válogatja bizaszt? Igaz-e? Tímár Zsófi. Ám bátor a Molnárnéért magam sem teszem kezemet a tűzbe, mert a veres haj, hely, az a veres haj, igaz-e Zsófi lelkem? Nem igaz, Zsuzsi néni. Jó asszony az, ha szép is. Látod is te a fekete kendő dalul? Itt voltam, mikor férje elment, hogy megsiratta, százszor megölelte. Minden okos asszony úgy viseli a viganóját, hugom, hogy a színes oldala van kívül. Ej, no, Hát csak érzékenyen búcsúztak. A molnár azt kérdezte Klára asszonytól, hű maradsz-e hozzám. Vér Klára így szólott. Előbb folyik fölfelé a bágyi patak, mintsem az én szívem tőled elfordul. A bágy fölfelé, kacagott fel pillérné gúnyosan, ehhez tartsd magadat, G.I. János. A többiek is nevettek. No, hiszen az kellene még, hogy az a kevés víz is visszaforduljon. Jámbor bágyi patak még lefelé is csak immelámmal folyik. Ma holnap neki gyűrkőzik a homok, s megissza az egészet egy kortyra. Mindenik jól mulatott a patakon és a molnárné fogadásán, csak Géi János nem, elpirult a pillérné szavára, mélyen a szemére húzta a kalapot, de mégsem olyan mélyen, hogy el ne láthasson alóla a sövényig, ahol a molnárné ruhákat terítget a karóra száradni. A napfény kiöltött nyelvecskéi végig táncoltak a sövényen, s ahol megnyalják a nedves vásznat, fehérebbé válik. A géi János szeme is arra vett sugarakat, s a vérklára arca pirosodik tőlük. Észreveszik, hogy ne, az őrlő asszonyok az odanézést is, a visszanézést is. Szóbarakják, hogy ne, s amit nyelvük érint, nyomban feketébb lesz. De nini, mintha ők beszélték volna hirtelen össze azt a sötét felhőt, egyszerre elborítja nyugat felől az egész égboltot. No emberek, gózoniak, majornokiak, mozogni fog itt a garat estére kis uzsonna táján olyan zápor eső kerekedett, hogy még a barázdák is patakká dagadtak. De hiszen mégse bolond ember kocsi Gyuri, hogy elégette Szent Mihály lovát. Három nap, három éjjel járt a malom, megfogyott az őrölni való meg az őrlő. Harmadnap este felé nem maradt más, csak G.I. János tíz zsák búzája. Talán szándékosan hagyta utolsónak a menyecske, hogy ő maradjon a legtovább. De hát, ha csak incselkedik vele, hát, ha az akászfa virága a kacsintása. Mindenkire hullatja, de olyan magasan nyílik, hogy nem lehet ágat szakítani róla. Alig várta, hogy kijöjjön a szép molnárré. Hallod-e, vérklári, magunkban maradtunk. Jól tetted, amiért utolsónak hagytál. Nem én hagytalak. Öregeki az elsőség a malomban, felelte vérklári sértődve, sátat fordított Jánosnak. A köpcös zömök legény eléje állott, s szép nagy szemei mámoros fényben égtek. Ne menj be! Azt akarom mondani, négy napja vagyok itt már szekérrel, elfogyott a takarmányom, éhesek a lovaim. Adj egy kötek sarjút a padlásról. Akár kettőt? Én pedig már két éve vagyok szomjas egy csókodra, suttogá s szemei bámészan tapadtak arra Lilium derékra, mely megtörni látszott ettől az egy szótól. Adj egy csókot, Klára! Egy felet se, Géi János. A te szeretőd voltam valaha, de csókot mégsem adtam. Most másnak a felesége vagyok. Fölszakadt a sóhajtás a Géi János melléből. Verje meg hát az Isten azt a csillogó veres hajadat, mely a nyugalmamat megint elsöpörte. Befutott az asszony, még az ajtót is magára zárta. Nem is jött ki többet, csak az ablakról törülgette le egyszer belülről az őszi könnyezést. János ott is megpillantotta. – Hej, majszterné asszony, mikor lesz már liszté az én búzám? – kérdé folytott gúnyjal az ablakhoz lépve. – Nem lesz az, csak derce – vágta vissza csintalan mosolyal a molnárné. – Vagy igaz, hisz te a zsákjaidat érted? éppen mostan őrlik, a fele már megvan. Ajkaiba harapott G. János, és zavartan hebegte. Hát a másik fele? Egy-két óra alatt az is meg lesz, s mehetsz Isten hírével. Hanem addig legalább ereszbe magadhoz a melegre. Otthon felejtettem a ködmönömet, fázom. Klári megsajnálta, oly szomorú, panaszos hangon kéri. Aztán igazán hideg lehet ott kün, hiszen ő is fázik, reszket az ablaknál, mikor azt feleli, no, gyere be hát, ha szépen viseled magad. Bement Géi János, és akár ki se menne többé soha. De takaros asszony, de mindene módos, járása, nézése, szava, mosolygása. Csak meg ne őrölnék hamar azt a búzát. Gondolt valamit, s kiosont a Molnár Rátalált a sötétben a füttyéről a gádorhoz volt támaszkodva. Te, kocsipál Gyuri, tied lesz a furujám, ha megáll a malomkő, és meg nem mozdul reggelig. Hm, de mikor annyi vízünk van, mondd az asszonynak, hogy nem elegendő, hogy gyűjteni kell, s erezd le a zsilipeket. A pörgetyű meg a pitlezaja elnyelte folytott hangját, de kocsipál Gyuri mégis megértette. Uh -huh. Csak hogy akkor átcsap a gáton ne törődj te azzal, neked adom még a sejem varratú tud is. Szurkálóval, acélos túl? Mindenestül. Mikor leeresztette a zsilipeket Gyuri, megállt, várakozott. Hát, ha figyelmesé teszi a Molnárnét a kerék megállítása, s kijön, megindítatja. Senki sem jött sokáig, Egyszerre a gyertyavilág is elaludt bent a szobában, és a nagy némaságban csak mintha messze, nagyon messze csikordult volna egyet a kulcs az árban. Gyuri vigyorogva húzta szét nagy száját, kivicsorított apró fogai, amint bozontos fejét megrázta, úgy néztek ki, mintha valami fehér lepkevergődnék a fekete éjben. Nagyon meggyűlt a víz éjjel táján a malomgátnál, s amint a két sziklás hegyoldal között megtorlódott, megduzzadt, de mert nem áradhatott ki, zúgva csapkodta egy darabig a gátot, majd a partokat, hanem aztán meggondolta magát, s szép csendesen visszafordult. A hold most bukkan ki, s végig húzza ezüstös fényes haját a bágyi patak tükrén a szél fölsivít bámulatában, felülről fúj, simogatni akarta a vizet, s íme fölborzolta. A füzesek, a sás, a fabokrok reszketve hajtják le fejeiket, s gúnyosan suttogják, fölfelé folyik a bágyi patak.